Szabadudvar határában található a Hajdúsági Agráripari Zrt. Molnár-tag tenyészállat előállító sertéstelepe. A 2,2 milliárd forintból megvalósított szaporítótelep 3000 kocával évi 90 000 választott malacot állít elő. 3000 nagyszülő vonalú anyakoca fog termelni. A legkorszerűbb tartástechnológiai elemeket tartalmazza. A telephely kialakításakor a környezetvédelem is kiemelt szempont volt. A keletkező hígtrágyát az épület alatti lagúna rendszeren keresztül a fóliával bélelt tározóba vezetik ki. Rendkívül magas állategészségügyi státuszú úgynevezett nagyszülő állománnyal fogjuk betelepíteni a telepet és működtetni. Ez annyit jelent, hogy ezek az állatok nem vágósertést fognak előállítani, hanem elsősorban tenyész állatokat, tenyész utánpótlást a saját egyéb telepeink részére és a piac részére. A Hage Zrt. Molnár-tag telephelyén 12 teremben összesen 864 fiasztató kutrica található. A heti rotációban termékenyített kocák 105-112 napos vemhességi korban kerülnek az előkészített, kimosott, előtemperált, fertőtlenített fiasztatóterembe. Legkorszerűbb tartástechnológiai elemeket tartalmazza, kezdve talán a szellőzési, fűtési, hűtési rendszertől, ami egészen egyedülálló, úgynevezett alagúton keresztül átszívott friss levegőbeeresztést alkalmazunk, amiben van egy előtemperálás téli időszakban. Nyáron viszont a termekbe beérkező levegőbe magas nyomású vizet porlasztunk, ami a hűtést biztosítja. Az elszívás pedig a trágya szint, a trágya lagunákból történik, tehát a teljes tartástér ammóniamentes, mert a levegő iránya irányítva van az elszívó ventilátorok által. Száraz takarmányt használunk, száraz granulált takarmányt, amit automata takarmány behordókkal juttatunk az állatok elé, úgynevezett térfogatadagolókba, beállítva a napi takarmányadagot, és ezt már ugyan kézi vezérléssel naponta egyszer-kétszer vagy a tartástechnológiai igények szerint többször juttatunk az állatok elé. Az itatás a kocatartás területén pedig számítógéppel vezérelt elektromos mágnessztelepek segítségével kerül a vájúba. Tehát úgymond víztakarékos és kielégíti az állatok igényeit. A Molnár-tag szaporítótelep évi 90 000 választott malacot állít elő, értékesít a cégcsoport nevelő hízlaló telepei részére. A szopós malacok számára melegvizes fűtésű kerámialap és egy kiegészítő infralámpa fűtés biztosítja a szükséges hőmérsékletet. A fialástól számított 4. héten a malacokat elszállítják, a kocák pedig átkerülnek a vemhesítőterembe, ahol elkezdik a következő ciklusukat. Míg a régebbi időkben a telepek, a sertéstartó telepek nagy létszámú dolgozói létszámmal dolgoztak, ott különös figyelmet fordítottak a dolgozók kényelmére is. Pillanatnyilag elsősorban a sertések igényeit elégítjük ki, hogy maximális legyen a komfortérzetük, és így a termelésük is maximális legyen. Magas európai színvonal az egy 30 választott malac kocánként egy évben. Mi ezen a telepen onnan tervezünk indulni, és megcélozni a 35 vagy a fölötti választott malacot kocánként évente.